Az elektroszmog egy gyűjtőfogalom. A környezetünkben található elektromos berendezések működésük során elektromos erőtereket, mágneses erőtereket, illetve elektromágneses sugárzásokat hoznak létre. Ezeket a hatásokat különféle műszerekkel tudjuk mérni. Most szeretnék bemutatni néhány elektroszmog mérésére alkalmas mérőműszert. Tehát itt látható egy mérőműszerekből összeállított kis mérőtáska. Ebből az első műszer, amit szeretnék megmutatni, ez egy elektromos térerősség és mágneses térerősség mérésére alkalmas készülék, amit kifejezetten épületbiológiai mérésekhez gyártanak. Ez egy picit többet tud, mint egy hagyományos készülék, ugyanis ez rendelkezik egy frekvenciaszűrővel, és rendelkezik egy külön jelkimenettel, tehát gyakorlatilag nem csak az elektroszmog kimutatására alkalmas, hanem a forrás felkutatására és analizálására is tökéletesen megfelel ez a készülék. Tehát ezzel a készülékkel tudunk elektromos erőtereket mérni, ami például a falakban futó elektromos vezetékek, vagy a környezetünkben lévő hosszabbítók, elosztók, feszültség alatt álló rendszerek hoznak létre, illetve ezzel tudunk egy mágneses állásba kapcsolva mágneses erőtereket mérni, amit ugye a közelünkben található különböző transformátorok, tápegységek, villanyórák, de például még egy akváriumi szellőztető pumpa is nagyon erős mágneses teret képes létrehozni. Mérés során az elektromos tereknél földelni kell a műszert. A német épületbiológiai standard elektromos erőterekben 3 mérést ír elő. Az egyik az elektromos terek mérése földpotenciálhoz, tehát itt egy külön mérőkábel, illetve földelőkábel segítségével le tudjuk földelni ezt a mérőműszert. Így kell elvégezni az első mérést, majd potenciálmentesen, és ezt követi az elektromos testfeszültség mérése. Ezután jöhet egy mágneses térmérés, majd egy másik műszer segítségével tudjuk mérni a magas frekvenciás sugárzásokat. Ez a műszerhez tartozik egy antenna. Ez nagyon fontos, tehát például a rádiótelefonok, a környezetünkben lévő bázisállomások, wifi, illetve egyéb magas frekvenciás sugárforrásokat ezzel a készülékkel tudjuk beazonosítani, és a káros hatásaikat mérni. Elektroszmog szempontjából alapvetően ez a 3 mérés, ami a legfontosabb, és ezt egészítik ki egy egyszerű testfeszültség mérés, tehát gyakorlatilag amikor az ember a fekhelyén tartózkodik, a környezetben lévő elektromos erőterek hatására a szervezetnek a testfeszültsége meg tud emelkedni. Ezt tudjuk mérni vagy egy egyszerűbb multiméterrel, de nekünk rendelkezésünkre áll egy digitális analizátor, aminek a segítségével a pontos frekvenciát, a jelformát és az erősséget is meg tudjuk mondani. Nagyon fontos, hogy rendelkezzünk egy kis földelés csekkerrel, ugyanis nagyon sok esetben az elektroszmog problémák nagy részét a hibás védőföldelések okozzák, illetve a műszerek földelése miatt is nagyon fontos, hogy megfelelő védőföldeléssel dolgozzunk. De a német épületbiológiai standard további méréseket ír elő, például az épület radioaktivitásának, tehát egy gamma háttérsugárzásnak a mérése, amire egy kis műszerrel szintén lehetőségünk van. Ez a Geiger-Müller számláló egy digitális műszer, egy kis számítógéppel kombinálva, tehát ez rögtön 40 másodperces átlagokat számol, és ebből tudunk következtetni az építőanyagoknak a minőségére. Ha ez indokolja, akkor természetesen rendelkezésünkre áll külön radondetektor, aminek a segítségével már rövid távú, illetve hosszabb távú radon koncentráció mérést tudunk elvégezni egy lakásban. Ezt követően az épületbiológiai standard még a földmágneses terének a mérésével foglalkozik, illetve az elektrostatikus töltéseknek a mérésével, amit ezzel a műszerrel tudjuk megtenni. Ez a változások erősségét méri ezeken a területeken, de ez a készülék alkalmas még rádiófrekvenciás sugárzásoknak a mérésére is. És van itt még egy érdekes műszer, amit most megmutatok. Ez egy frekvencia számláló berendezés, amivel egyrészt különféle jelforrások vagy elektroszmog forrásoknak a frekvenciáit tudjuk beazonosítani, de például alkalmas arra, hogy a szobába elhelyezett különböző kémeszközöket, poloskákat, ezeket a picin kis rádióforrásokat is detektálni
kommunikálni tudjuk. És ami nagyon fontos, hogy erről a mérésről az épületbiológiai standard szerinti mérőlap készül, tehát gyakorlatilag, hogyha ezt megnézzük, akkor helységenkénti felbontásba az elektromos erőterek földpotenciálhoz mérve, potenciálmentesen a testfeszültségmérés, a mágneses erőtereknek a mérése, az elektromágneses sugárzásoknak a mérése, az építőanyag sugárzás, a statikus mágneses terek és statikus elektromosságnak a mérése és a kiértékelése történik rögtön ezen a lapon, tehát ez ott a helyszínen a felmérés során már rögtön be tudjuk azonosítani, hogy a mért értékek veszélyesség szempontjából milyen kategóriába tartoznak, és igény szerint ez kiegészíthető még egy hagyományos földsugárzású vizsgálattal is, tehát ha valaki szeretné, akkor ugyanezen a mérőlapon fel tudjuk tüntetni a lakótérben található különböző geopatikus sugárzásokat, természetesen egy mérési vázlat, illetve egy mérési feljegyzés is készül a mérés során, ami egyrészt tartalmazza az aktuális problémákat és a lehetséges megoldásokat is. Hát most röviden ennyit szerettem volna megosztani, és a továbbiakban majd újabb videókkal igyekszem jelentkezni.